Tegnap este az urnazárást követően 19 óra után a helyi választási bizottság ismét összeült, és így várták a 20 órától folyamatosan beérkező eredményeket. Fél kilenckor pedig már a szavazó urnák is sorra érkeztek a polgármesteri hivatal épületébe. Ezzel párhuzamosan a Fidesz helyi szervezete már látta az eredmények körvonalait, 9 órakor pedig már az ünneplésbe is belefogtak. Akkor már biztos volt, hogy Aross János lett Sárospatak polgármestere, és a Fidesz-KDNP közösen indított 8 jelöltjéből 2 be is jutott a testületbe. Dr. Hörcsik Rihárd leköszönő polgármester, országgyűlési képviselő ekkor már át is adta a sárospataki zászlót utódjának. Így gratulált az eredményes szerepléshez. Aross János ezt követően mondott köszönetet mindazoknak, akik segítséget nyújtottak neki és jelöltjeinek a sikeres szereplés érdekében. Tehát ez a siker nem az enyém. Ez a választás sem rólam szólt, ez Sárospatakról szólt, hiszen soha ilyen lehetősége nem volt még a városnak, hogy egy kormánypárti képviselő, akivel végre egy magasságba lehetett ülni. És kormánypárti polgármester legyen Pataknak. Tehát nem rólam szól, ezt a kapcsolatrendszert kell majd minél hatékonyabban kihasználni. És nem tudnánk kihasználni, ha nem lettetek volna ti, nem lett volna a családom, nem lettek volna a szüleim, nem lettek volna azok a kollégám, akik hatalmas energiát fektettek ebbe a kampányba. A nyertes önkormányzati képviselőket ezt követően név szerint is felsorolták. Dr. Hörcsik Rihárd a város sikerének is nevezte a Fidesz győzelmét. Szívből gratulálok Sárospataknak, Aross János polgármester úrnak, és hoztuk a 4 évvel ezelőtti formánkat, hiszen 8 egyéni választókerületből 7-et megnyertünk. Sárospataknak gratulálok, hiszen Sárospatak nyert ezzel a választással, ilyen kormányzati hátszéllel sokkal könnyebb lesz az elkövetkezendő 4 év, mint az elmúlt 4 év. Örülök annak, hogy én is részese lehettem ennek a folyamatnak, és én nem költöztem el Sárospatakról, maradok Zemplénben egyéni választókerületként. Ilyen Sárospatak, hajrá Aross János, örüljünk! A jelenlévők ezt követően közösen ünnepeltek.